Bemutatjuk önnek az STTV alkalmazás új verzióját, amellyel kedvenc tévécsatornáit nézheti a televízióján, laptopján, valamint Android és iOS okostelefonjain egyaránt. Amennyiben már használja az STTV-t, az új funkciók eléréséhez frissítenie kell az alkalmazást. A legújabb verziót letöltheti az Apple App Store-ból vagy a Google Play Store-ból. Az STK-ből Smartbox készülékeken a szoftver frissítése automatikusan megtörténik. Az STTV-t 4 eszközön használhatja egyszerre. Főoldal. Ez az új STTV alkalmazás kezdő oldala. A balra mutató nyíl megnyomásával megnyílik a főmenü a képernyő bal oldalán. A menü a következő kategóriákat tartalmazza. Kezdő oldal, amely automatikusan megnyílik az STTV alkalmazás elindítása után. Összes csatorna a TV csatornák listájával. TV-műsorfüzet az ön elektronikus műsorújsága. Keresés a kívánt műsor gyors beírásához. A kategória kiválasztásához nyomja meg az OK gombot a távirányítón. Élő műsor. Most kiválasztunk egy tévécsatornát. A hangerő szabályozásához használja a vol gombokat. A plusz jel az erősítésre, a mínusz jel a halkításra szolgál. A csatornaváltást a Page gombbal, a plusz vagy mínusz gomb megnyomásával végezheti. Csatornalista. Most megmutatjuk, hol található a TV csatornák listája. A balra mutató nyíl megnyomásával megjelenik az összes TV csatorna listája. Egy további balra mutató nyíl megnyomásával megnyílik a kategóriákat tartalmazó menü, így könnyebben megtalálhatja a kívánt csatornát. A kiválasztott csatornán a jobbra mutató nyíl megnyomásával megnyílik az elektronikus műsorújság a műsorok listájával. TV csatorna kategóriák. Élőnézés közben a műsor nevének és időtartamának megjelenítését az OK gomb megnyomásával aktiválhatja. A lefelé mutató nyíl megnyomásával az azonos kategóriába tartozó csatornák jelennek meg. Egy további lefelé mutató nyíl megnyomásával megnyílnak a többi kategóriát megjelenítő ablakok. Visszajátszás. Nyomja meg az OK gombot a távirányítón, majd a felfelé mutató nyilat. A jelenleg műsoron lévő adást visszatekerheti vagy előről indíthatja. Ha elkezdett egy visszajátszást, de nem fejezte be, a műsor megjelenik a kezdő oldalon vagy a baloldali főmenü saját tartalom kategóriájában. Az élő műsorra való visszatéréshez nyomja meg az OK gombot, majd a jobbra mutató nyíllal válassza ki a Live opciót és erősítse meg. TV csatorna beállítások. Élő műsor nézése közben megnyithatja az adott csatornához tartozó további beállításokat. Nyomja meg az OK gombot a távirányítón, majd kétszer a felfelé mutató nyilat. Az alábbi opciók állnak rendelkezésére. Tartalom visszajátszása, felirat és csatorna nyelvének kiválasztása, részletes információ a műsorról, csatorna hozzáadása a kedvencekhez, tévéműsorfüzet elérése, összes csatorna listájának megjelenítése. Tévéműsorfüzet. A tévéműsorfüzetet elérheti a baloldali főmenüből, vagy élőadás nézése közben. Élőnézés közben nyomja meg az OK gombot, majd a balra mutató nyíllal válassza ki a tévéműsorfüzetet és erősítse meg. A jelenleg műsoron lévő adás lesz kiválasztva. A távirányító navigációs gombjaival választhatja ki a kívánt, élőben sugárzott műsort, vagy nézheti a visszajátszott tartalmat. Kedvenc műsorok keresése. Most megmutatjuk, hogyan keresheti vissza leggyorsabban kedvenc műsorát. A baloldali főmenüben válassza ki a keresés opciót, majd nyomja meg az OK gombot a távirányítón. Megjelenik egy billentyűzet a képernyőn. Írja be a műsor címét, és megjelenik az elmúlt 7 nap összes elérhető tartalma. Válassza ki a kívánt műsort az OK gomb megnyomásával. Beállítások. A részletesebb beállításokhoz lépjen be a baloldali főmenübe, majd nyomja meg az OK gombot a távirányítón. A felhasználói beállításokban a következő személyre szabási lehetőségek érhetők el. Kedvenc csatornák, a kedvenc csatornák listájának szerkesztéséhez. Felirat és hang. A feliratok és a tévécsatornák nyelvének kiválasztásához. Csatornák sorrendje, a tévécsatornák kívánt megjelenítési sorrendjének szerkesztéséhez.
Fő PIN, a gyárilag beállított 1-2-3-4-es PIN kód cseréje egy tetszőleges 4 jegyű számra. Eszközaktiválás. A fennmaradó 3 eszköz aktiválásához a képernyőn megjelenő QR kód beolvasásával vagy a PIN kód beírásával. Elérhetőségek. A felhasználói útmutató az e-mail cím és az ügyfélszolgálati telefonszám eléréséhez. Profilok kezelése. További profilok létrehozásához be kell írni a fő PIN-t. A fő profil mellett megjelenik a profil létrehozása opció. Ha szeretné, hogy az új profilhoz szülői felügyelet tartozzon, aktiválja a PIN opciót és adja meg a kívánt kódot. Ebben a menüben módosíthatja a meglévő profilokat is. Szülői PIN. Ez a menü a szülői PIN módosítására szolgál. Szülői felügyelet. Írja be a fő PIN-t, majd válassza ki azt a profilt, amelyhez be szeretné kapcsolni a szülői felügyeletet. A csatornák keresése menüben válassza ki azt a csatornát, amelynek a hozzáférését korlátozni szeretné, és erősítse meg a választást az OK gomb megnyomásával.